A gyerekek már alig várják, végre itt a szünidő. Lehet úszni, búvárkodni, vagy egyszerűen csak lustálkodni. A pontos úti cél még nincs meg, az egész család már órák óta bújja a prospektusokat és térképeket. Sokkal kényelmesebb itt a tévé előtt. Az egész család élvezi a csodálatos hegyi panorámát, a napot, a tengert és a Tribunje Marinát mutató képeket. Ez aztán kedvet csinál a nyaraláshoz. És aztán egyszerre minden világos. Hát ide megyünk. De hogyan is keletkezik egy ilyen panorámakép? A Ferratel panorámaképek nagyértékű videokamerával kerülnek felvételre. Az egész kamera berendezés egyes elemeit a Ferratel állítja össze. A korszerű dönthetős venkrendszer és a vezérelhető zoom objektív minden irányba lehetővé teszi a látást. Az alapos végső ellenőrzés után a kamera működésre kész. Robusztus felépítésű védőház óvja a kamerát a hőmérséklet ingadozástól. A Ferratel panoráma kamera így mindent pontosan szemmel tart. A kamerák által felvett képeket mikrohullámú láncon vagy interneten keresztül továbbítják az Salzburg melletti Pfarrwerfenbe. Itt található a cég műszaki központja, ahol a szerverteremben feldolgozásra kerülnek a képek. A panoráma kamera felvételeit itt kiegészítik a mindenkori meteorológiai állomás információval és a régió logójával. Ezen kívül minden kamera üzemeltetőnek könnyen lehetősége van a kék mezőbe való bevetítéssel tájékoztatók közlésére, mint például webcímek, rendezvényekre való utalások, vagy más egyéb információk. Azon kívül itt történik a képek előkészítése a különböző internet oldalakra és mobiltelefonokra való átvitelre. Az összes adást a Ferratel szakszemélyzete ellenőrzi és jegyzőkönyvezi. A Ferratel műszaki központjából a képek továbbítása üvegszálon, mikrohullámú láncon, műholdon és interneten történik a különböző tévéállomásokhoz. A panorámaképeknek a helyi kábelhálózatba való bejátszása is lehetséges. A mindenkori tévéadókhoz, mint például a TV1-hez is, több éves partneri kapcsolat fűzi a Ferratelt. A meghatározott időben a mindenkori partner adónak eljuttatják a kész programszegmenseket. Üzleti megbeszélés Budapesten. A sok tárgyalás mellett marad egy kis idő a város megtekintésére, Budapest atmoszférájának élvezetére. Itt is segítségünkre van a Ferratel. A legkülönbözőbb internet oldalakon hívhatók le a Ferratel panorámaképek, akár álló és mozgó képekként. Ki a városból? Végre itt az idő a síelésre. Arra a kérdésre, hogy ma hol a legjobb sípálya a mai modern világban, a mobiltelefon adja meg a választ. A Ferratel csodálatos kilátásai foghatók a különböző mobiltelefon társaságok kínálataiban, vagy SMS segítségével. A Ferratel rendelkezik a világon a legnagyobb panorámakép hálózattal, jelenleg 13 országban több mint 300 kamerahelyszínnel. A független Market Institute közvéleménykutatási adatai igazolják, hogy a Ferratel panoráma rendkívül magas ismertségi fokkával és használati értékével optimális reklámközeg a turizmusban érdekelt vidékek számára. És most dőljön hátra kényelmesen, és élvezze az álom szép képét.